Szendrei Judit Tűzzománc képeiből nyílt kiállítás április 8-án a Művészetek Házában. A mitológia, természet és költészet ihlette képek, az 1974 óta alkotó művész egyedi hangulatú munkáin keresztül szólítják meg a szemlélőt. Esz Jánosi Erzsébet képzőművész köszöntője után dr. Feledi Balázs művészeti író a holokauszt túlélő alkotó, életigenlő, költői kifejezés módját emelte ki megnyitó beszédében. Nagyon szépenek a kiállításnak a címe, rögtön hagy kapcsolódjak ehhez, hogy közeledünk a költészet napjához, és azért örülök, hogy két József Attilához kapcsolódó munkája is van Juditnak. Noha a Radnóti hangulat is nagyon közel áll hozzá, mert hiszen ugye József Attila születésnapja, a költészet napja, és ez egy ragyogó cím, hogy Zománc költészet. A Tűzzománcban és a Zománc eszköztárával nagyon nehéz költői hangulatokat, költői atmoszférát teremteni, és erre Judit kivételesen képes, és ezt az atmoszférát kivételesen mutatja be nekünk ez a kiállítás. Az igen bonyolult Tűzzománc kép készítés tudományát a művész a Pestújhelyi Közösségi Ház Tűzvirág, Tűzzománc alkotókörének vezetőjeként felnőtt és gyermek érdeklődőknek egyaránt szeretettel adja tovább. A megnyitót a Gödöllői Petőfi Sándor Általános Iskola tanulói színesítették műsorukkal. A kiállítás április 23-áig tekinthető meg a Művészetek Házában.